Ez itt a Blogben Minutes első évada, ahol a Blogben szakértőivel hallgathattok beszélgetéseket. Szó lesz a cégről, a termékeinkről, egy kicsit kielemezzük a kriptópiacot, válaszolunk a kérdéseitekre, és sok más aktualitást is feszegetünk. Betekintést szeretnétek a mindennapjainkba? Hallgassatok bennünket! További izgalmas tartalmakért pedig kövessetek minket a közösségi média felületeinken is. Sziasztok, Vesszer Zoltán vagyok, és mint a Blogben Minutes házigazdája, sok szeretettel üdvözlök mindenkit. A mai vendégünk Rocsek Attila, a Blogben vezérigazgatója. Szia Attila! Szia Zoli, sziasztok! Arra gondoltam, hogy a téma, amiről beszélnénk ma, az az EBSO lenne. És mintán biztos vannak olyanok is, akik először hallanak minket, vagy nincsenek annyira tisztában, hogy mi is az az EBSO, azért szerintem nagyon jó lenne, ha úgy kezdenénk, hogy mi is az az EBSO. Az EBSO a Blogben által fejlesztett Natrix névre hallgató blockchain platformnak a platform tokenje. A Natrixről a natrix.io weboldalon sok érdekeset el lehet olvasni. A Natrix akkor az a technológiai háttere a Blogben cégnek, meg az EBSO-nak is, ugye? Igen, technikailag a Natrix az egy külön entitás, egy platform, és a Natrix platformon fut a Blogben is maga, és a Natrix platformnak a platform tokenje az EBSO. De az EBSO egy value token is, ami azt jelenti, hogy jóval több háttere van, mint önmagában egy általános platform tokennek, de én itt visszadobnám a labdát neked, hogy erről egy picit mondjál egy pár szót. Igen, hát azt azért tudni kell, hogy ez a value token ez egy teljesen új definíció. A világon igazából az EBS az egyetlen, amit ebbe a definícióba be lehet ültetni. Vannak különböző tokenek a piacon, vannak a stablecoinok, vannak a mindenki által elég jól ismert kriptovaluták, mint a Bitcoin, az Ethereum, és az EBSO, amitől ő egy value token, és nagyon más, mint a többi, hogy igazából mind a kettőnek az előnyeit ötvözi, és még rátesz egy lapáttal. És itt jön be az, hogy miért nevezik value tokennek, mert hogy egy értéket képvisel, mert egy arany pool van mögötte. Így van. És igazából itt jön az a kérdés, és szerintem nagyon sokakban felmerül, hogy hogyan is működik ez az aranypool, mi az, ami az EBSO értékét adja? Mi az, amitől ő valamilyen szinten mozog a piacon, hogyha ezt kifejtenéd? Gyakorlatilag, ahogy te is mondtad, a platform tokenek általánosságban attól működnek, és az az értékük, hogy részt vesznek a platformnak valamilyen módon a működésében, és azért valamilyen módon részesednek belőle. Hát mi ezt annyival fejeltük ugye meg, hogy az EBSO mögött ez a részesedés, ez egy ilyen nagy poolba gyűlik, és ez a pool, ez időről ez aranyban van elszámolva. Tehát ez aranyban gyűlik technikailag a blockchain platform működéséből befolyó Blockstock mögötti bevétel, és ez hozzáad egy másik attribútumot, az pedig az, hogy itt benne van az EBSO érték meghatározásában az is, hogy az arany önmagában egyébként hogy teljesít. Tehát van mögötte egy olyan más fundamentum, ami egyébként más platform tokenek mögött nincsen. Én úgy gondolom, hogy most az elején nagyon sokan azért úgy egy kicsit képben vannak, hogy az EBSO hogyan épül fel, de hogy mik azok, amik növelik ezt az aranypult. Mik azok az elemek, amitől ez a mögöttes érték folyamatosan nőni tud. Ugye több szakaszra bonthatjuk szét. Generálisan azt lehet mondani, hogy összességében attól nő az EBSO mögötti aranypool, hogy ahogy működik a platform, és a platformon lévő bármilyen tevékenységből nő. De ezt bontsuk szét egy kicsit. Mindenképpen. Az EBSO poolja az kap bevételt a Blogben termékeinek a tranzakcióiból, a forgalmából. Tehát itt a BNO, BNX-re gondolok. Egyébként az EBSO tranzakcióra is gondolok, amiben egy része szintén részt vesz a poolnak a töltődésében. Tehát van egy ilyen típusú bevétel a poolnak. Van a Blogben működéséből, termékei működéséből származó bevétel, tehát a bit termékekre gondolok. A bit termékeknek a működéséből is egy bizonyos részarány az EBSO pool gazdagítja. Az EBSO poolon pedig ugye az összes EBSO arányosan osztozkodik. És van egy harmadik típusú láb, ami arról szól, hogy a Natrix platformot bármilyen új eszköz, intézmény használatba veszi, akkor
az is valamilyen jelleggel hozzá kell, hogy járuljon az EBSO-nak, a pooljának a növekedéséhez, tehát bármilyen harmadik félnek a működése az elősegíti ennek a poolnak a növekedését, és hát ugye az elmúlt hetekben, hónapokban már azért itt-ott beszélünk róla, hogy Európa első blockchain alapú elektronikus pénzintézete az a Natrix platformon fog indulni ebben az évben. Úgyhogy ilyen tekintetben a növekedési potenciál az egy elég jelentős a Blockstock pool mögött. Hú, én csak azért mosolygok nagyon, mert azok, akik ezt most hallják először, biztos, hogy rengeteg szakszót hallottak, meg elemet, amiket mindenképpen folyamatosan ebben a műsorban ki fogunk fejteni, de hogy összefoglaljuk akkor alapvetően, és akkor itt is, hogy én is mindent jól értek, hogy először is van ez a BNOX vonal, amiből részesedik az aranypool a forgalom. És EBSO, igen, azt külön tettem volna hozzá, igen, vannak a Bittermék családunk, és van ezen kívül még a Natrix platform, amikor, hogyha azon futó mindenféle cégek, eszközök, bármi fut, abból valamilyen arányban szintén részesedik az aranypool. Így van. És igazából van ettől hármastól egy elkülöníthető lába, hogyha igazából semmit nem csinálna senki, és nulla tranzakció lenne egyébként a platformon. Amitől nagyon messze vagyunk. Tehát, nagyon, persze. Senki ne gondoljon erre. Ha már csak ha az állapot következne be véletlenül is, akkor is az a lehetőség, ami az aranyban van, az még akkor is ott van az aranypoolnak. Tehát az aranypoolnak, a Blockstock poolnak a tételes növekedésén felül az arany árváltozásán elkönyvelt nyereség is egyébként. Általában nyereség, fogalmazunk így, hosszú távon nyereség az is látható, és akkor itt most csak egy-két adatot hadd mondjak. Ugye most úgy néz ki az aranypoolja az EBSO-nak, hogy majdnem 60 kiló arany van benne, pár gram hiány, aminek a mai értéke 3,34 millió euró, ami, hogyha most forintosítani akarnánk, több mint 1 milliárd forint. Bőven több, majdnem 1,3 milliárd forint értékű arany van jelenleg egyébként a Blockstock mögötti Blockstock pool, és ez rendszeresen auditálva van, tehát itt sose volt olyan időszak, amikor nekünk ebben problémánk lett volna, annak az aranynak a megléte az nem kérdés. Az auditokat amúgy a weblapon meg tudjátok találni a www.blockben.com oldalon. Így van. Meg az összes többi információt is természetesen, de több van fenn az auditoknál. Így van, úgyhogy egy elég masszív alapokkal működünk, és megyünk előre itt a fintech útjain. Az aranyra visszatérve amúgy nagyon röviden, hogy vannak egyes előrejelzések, akik azt mondják, hogy akár a $3000 is elérheti az arany árfolyam, ami a mostanihoz képest egy közel 45%-os emelkedést jelentene. Természetesen ezek piaci jóslatok, amikről tudjuk, hogy mindenkinek megvan a maga véleménye, de azt nagyon sokan egyetértnek abban, hogy az arany jelenlegi árfolyama, meg a jelenlegi világpolitikai helyzetben azért az elkövetkező években biztos, hogy egy nagyon jó eséllyel indul, hogy egy jól teljesítő eszköz lesz. Igen, egy jó fundamentum van benne. Mi mindig is hittünk az aranyban, tehát annak a társadalomba elültetett víziójában, szerepében, és azért ez a gazdaságnak a mostani állapotában és a gazdaságpolitikai változásokban is azért nyomon követhető. Hát mondanak azért itt a világban nagyon sokan mondanak nagyon sok mindent. Az tény, hogy most azért nagy változásokban van a világgazdaság, a háborús események, és egyébként is a Covid által okozott gazdasági körülmények miatt. Itt rendeződik át a pénzrendszer, ha lehet ezt így mondani valamilyen szinten. Azok a hangok, akik az aranynak a jelentős növekedését várják, ők például összehozzák ezt a logikát azzal, hogy a dollárnak az eddig megkerülhetetlen szerepe valamilyen mértékben csökkenni kezd, és ennek vannak látható jelei. Például azt hiszem már Szaúd-Arábia is írt alá olajszállítási szerződést nem dollárban denominálva, ami azért eddig nem volt megszokott, és összességében a jegybankok által monetáris tartalékként kezelt aranynak a szerepe egy ilyen turbulens helyzetben felértékelődhet. És mondják ezek a hangok, akiknek részével egyetértek, hogy akár még egy ilyen kriptóval is hasonlítják össze az arany növekedésnek a potenciáját, hogy akár egy olyan mértékű növekedés is kinézhet az arany mögött, vagy az arany árfolyamban, mint ami a kriptókban néha-néha előszokott fordulni. Engedd meg, hogy én ezt lefordítsam most egy picit a hétköznapi emberek
formájára. Tehát azt mondjuk, hogy jelenleg az aranypulban, ugye a weblapon meg lehet találni, hogy 60 kg körüli arany van. Bontsuk ezt le mondjuk EBSO-ra. És úgy tudom, hogy pont a héten a cég átlépett egy mérföldkövet, amikor is az 1000 darab EBSO mögötti arany mennyiség elérte a 0,1 grammot. Igen. És hogy ez azt jelenti akkor, hogy jelenleg 0,1 gram arany az hány euró? Az olyan 5,5-6 euró között szokott mostanában mozogni. Ja, igen, mostanában az euró is mozog a dollárhoz képest. Minden mozog, igen, tehát euró és a dollárhoz képest. Azért az arany árfolyamát a világ azért mindig dollárban tartja nyilván, tehát azért ennek vannak hatásai. Euróban kimutatva 5,6 körül van most éppen. Tehát akkor mondhatjuk, az körülbelül $6 körül van, hogyha valaki dollárba szeretné számolni. Mondjuk. Közel igen. $6. Igen. Jó. A kérdésem az lenne, és ez át is vezet a következő témára, amiben biztos vagyok, hogy mindenkit nagyon érdekel, hogy az EBS jelenlegi árfolyama, ugye jelenlegi árfolyama korábban, amikor elindult, akkor ilyen $0,1 körül volt, aztán sokáig volt különböző árszinteken, most pedig ilyen $0,015 körül mozog. És az lenne a kérdésem, hogy biztos vagyok benne, hogy ez mindenkit érdekel, hogy milyen tervek vannak, hogy ez innen elmozduljon, mit vártok? Igen, mit várunk? Mert ezen is sokat dolgozunk. Igen, nem vagyunk elégedettek a jelenlegi árszínvonallal. Ennek több oka van lehet, azért több szinten stabilizálódott az árfolyam, azért volt kibocsátási ár felett is egy ideig, aztán lejjebb esett, itt több tényező van. Van egy olyan tényező, ami a tőzsdei hátteret jelenti, az elbankot jelenti, aki egyébként egy nagyon erős kínai felsőlyű tőzsde. Ez és teljesen pontos, igen. Nagyon nagy az ügyfélbázisában a kínai ügyfeleknek a száma, és a kínai államnak a kriptokereskedést tiltó rendelkezései láthatóan és általuk is kimondottan rossz hatásokat gyakoroltak a cég életére. Tehát igazából ha megengeded, akkor ezt lefordítom nagyon egyszerűen. Igazából az történt, hogy a kínai állam tavaly októberben ugye behúzta a féket, és onnantól a tőzsdék nagy részéről a kínai nemzetiség vagy kínai állampolgárokat, tehát akiknek kínai útlevelük van, azokat igazából leválasztották a tőzsdék nagy részéről, és az elbank jelenleg is azért a világon a top 30-ban benne van, vagy ilyen 30 körül mozog, de hogy ez valóban őket is érintette, és az ügyfélállományukat is érintette. Igen, és persze ezek nem nyilvános információtól, de elhívnánk őket ide, nem ismernék be, de ez nyilvánvalóan az általuk kezelt likviditás arra a vásárlóerőre, amit ők egyébként ki tudnak fejteni, az nyilvánvalóan hatással volt. Ez egyik része ennek a jelenlegi árszínvonalnak és helyzetnek. Másik része ilyen tekintetben, ezen kívül egyébként az elmúlt hetekben, ami mondjuk egy erős 0,30-as szintről 0,15 környékére vitte az EBS-út, abban vélhetően benne vannak azok a kriptopiaci folyamatok, ami minden más kriptovalutát érintettek, és akkor itt van egy nagyon sajnálatos, és a szívemnek is nagyon fájó lunás történet. Mennyit vesztettél? Nem merem elmondani, de nagyon sokat. Igen, a Lunáról csak nagyon röviden annyit, hogy ez egy kriptovaluta, ami az elmúlt hetekben eléggé borzolja a kedélyeket. Elvesztette az értékének a 99%-ának, a 90%-ának a 99%-át körülbelül egy ilyen 4 nap leforgása alatt. Tehát ez amúgy egy eléggé megrendített sok mindent, ez nagyon látszik a piacon is, ugye azóta azért a bitcoin is általában 30 000 alatt van. Igen. Ott alulról kapirgálja felfele, de hogy az egész piac most egy ilyen iszonyatos instabilitást hozott, főleg azért, mert az a mennyiségű pénz, ami elvesztődött ez alatt a folyamat alatt, az majdnem ugyanannyi, mint ami a Lehman Brothers 2008-ban elindította azt a helyzetet. Azért itt nem várja senki ettől a helyzettől, hogy ez most itt kiterjedjen a piacra, de az biztos, hogy a bizonytalanság az nem segít. Körülbelül, hogyha kiveszünk a stablecoinokat, akkor kb. Az 5. legnagyobb kriptovaluta volt egyébként egy hónappal ezelőtt még. Ne írjuk még le, még próbálkoznak. Én most már egyre kevesebb esélyt látok, de legyen mindenkinek szerencséje. Igen, viszont bocsánat, és ez hiszen tök érdekes, és ebből a szempontból a Lunát én nem hoztam volna fel, de ha felhoztuk, akkor beszéljünk róla, hogy az EBSO-nak az iszonyatosan nagy különbsége pontosan az, hogy ilyen változások nála nem történhetnek meg. Tehát ott van mögötte az aranyalap, ami stabilan tartja, tehát ő soha nem fog tudni lemenni a jelenlegi 5,5-6 euró alá, mert ott van mögötte a valós mennyiség. Illetve, hogyha bármikor is lentebb lehetne tőzsdén vásárolni, akkor én azt gondolom, hogy mindenkinek érdeke lentebb vásárolni, ugyanis bárki utána
oda jön hozzánk, és azt mondja, hogy ő kéri a 6 euróját 1000 blokkstockonként, akkor mi azt ki tudjuk neki fizetni. Így van. Tehát ilyen tekintetben ez egy tiszta játék. Az az arany, ami mögötte van, az egy olyan támasztékot kell, hogy jelentsen, hogy gyakorlatilag az alá valójában nem tud menni az ár. Az, hogy a tőzsdén a szabadpiac mit művel, az más kérdés, de azon az áron mi mindig tudunk egy vásárlási állapottal, garanciával élni. Szóval visszatérve a tervekre az EBSO tekintetében. Ez a podcast is ennek a része, annak, hogy új lendületet kívánunk adni a kommunikációjában, és ennek a kommunikációs új lendületnek több rétege lesz, több nyelven történik, mind social médiában, mind klasszikus nyomtatott sajtóban egyébként, majd digitális sajtóban. Egyébként újabb lendületet szeretnénk adni az EBSO-nak, az EBSO mögötti üzleti logikának. Ezen kívül dolgozunk azon, hogy más blokkláncon is elérhető legyen az Ethereumon túl, mert ugye az Ethereum is a magas díjak miatt láthatóan erősen veszíti a népszerűségét, és ezáltal új kereskedő felületre tudjuk, új tőzsdére tudjuk vinni magát az EBSO-t. Igen, ez abszolút tervbe van véve, ugye ezt a roadmap-en is meg lehet találni a weblapunkon, ahol leírtuk, hogy erre az évre milyen terveket szeretnénk, és az, hogy megjelenjünk egy másik blokkláncon, jelen esetben igazából azzal sárolunk el nagy titkot, hogy ha elmondjuk, hogy az Etheren kívül, amit most nagyon nézünk, ugye az a Binance Smart Chain. Ugye ezt több, mint nézzük. Igen. Tehát, hogy annál sokkal előbb vagyunk. Igen. Lehet, hogy a következő podcastban az újabb témánk már meg is van igazából, ez napok kérdése, de hogy azt szeretném, hogy arról esetleg még beszéljünk, mert hogy ugye ez az árfolyam, ez most azért egy viszonylag alacsony, és mindenki tudja, hogy jelenleg, hogyha mondhatjuk azt, hogy a jelenleg árfolyam, ha jól emlékszem, ilyen 0,015 a mai nap folyamán, vagy valahol e körül mozog, ez azt jelenti, hogy közel mondhatjuk azt, hogy vagy majdnem a fele mögött aranytartalék van. Egyharmad a fele mögött, igen. Így van. Igen, és hogy alapvetően rengeteg olyan dolog van, és itt említetted, hogy a podcastja is az, hogy megmutassuk nektek, hogy igazából a kommunikáción keresztül lássátok, hogy egy csomó minden történik, ami pontosan azon dolgozik, hogy ez az EBSO folyamatosan elinduljon fölfele, nőjön mögötte az aranypul a különböző platform tranzakciókon keresztül, plusz, amiben reméljük, hogy ez a podcast nem magyar nyelven, hanem a jövőben más nyelveken is segíteni fog, hogy el tudunk jutni új emberekhez, új felhasználókhoz, megismertethetjük vele a céget, a tokent, ezt a teljes koncepciót, amit van a blogben mögött, és ezáltal reméljük, hogy az a rész, ami most egy picit alacsony, amit mi azt hiszem korábban úgy definiáltuk, hogy ez a market added value, tehát amit a piac tesz hozzá, tehát nem az a fix, ami mögöttem van, hanem amit a piac, nevezzük a piaci hype-nak, mert így mindenki érti, hogy ezt a hype részt folyamatosan felfele tudjuk tornászni, és hogy tényleg elinduljon azon a folyamaton, amit mindenki nagyon szeretne. Igen, és a következő mérföldkövünk egy célunk az, hogy a kibocsátási árat a 0,1-et elérje a lehető leghamarabb. Igen, ezzel a mit vártok kérdésre? Amúgy az lett volna a kérdésem, hogy mit mernél jósolni erre az évre? Jósolni nem szoktam sose, és nem ismerek, akkor mi lesz? De cél. A célunk az, hogy a 0,1-et a kibocsátási árat a lehető leghamarabb elérjük, ehhez pedig a már az előbb említett eszközöket kívánjuk használni. Így van. Én úgy gondolom, hogy eléggé jól körbejártuk az EBSO-t. Mi biztos, hogy értjük, hogy miről beszéltünk. Szerintem nagyon sokan, akik képben vannak a céggel, ők is értik, hogy mik a célok. Nekem a záró kérdésem az lenne, hogy az EBSO jövőkép mondjuk 1-3 évben gondolkodva. Te mit vizionálsz? Azt vizionálom, hogy ezek a lábak, amikről beszélgettünk, alapvetően ez a 3+1 láb, hogy ez mindegyik láb jelentősen tud előrelépni és tud fejlődni. Tehát mind a BNOX-es láb, ami igazából egy 100% aranyletéttel rendelkező kriptó, az aranyár várható növekvényéből nagyon valószínűsíthető az, hogy a forgalma is akkor magasabb szintre lép. Az EBSO forgalmával kapcsolatosan is szintén a pool töltődési részek azok szintén nagyon impozánsak lehetnek. A bit termékekkel kapcsolatosan is komoly elvárásaim vannak, mind az Atlasszal, mind a 20-szal és az 5-tel. A piac mostani állapota az azt gondolom, hogy erősen korrigált, egy lent lévő piacról beszélünk, viszont olyan még sose volt, hogy itt ragad és megáll, hanem mindig megy valamerre, és innen azért, hogyha azért nézi az ember úgy nagyjából, azért lehet, hogy még lehet benne valami hullám, de én azt gondolom, ez középtávon ez a piac feljebb lesz, mint most, azt gondolom.
Ezen túl a harmadik felek, harmadik termék megjelenése a platformon, hát az most ugye gőzerővel zajlik, tehát a kollégák erőforrásainak a döntő többsége, hát itt most az cégcsoport szinten beszélek, sok 10 embernek rengeteg energiája és munkája van abban, hogy ez a szolgáltató úgy és abban a minőségben, időben elinduljon, és hát ez a várható sikeres indulás ezért ez egy olyan mérföldkövet jelent, amit igazából Európában még senki nem tudott megcsinálni, és egy olyan validációt, ami azt gondolom, hogy erőteljesen felhívja a piac figyelmét arra, hogy akkor mi is ez a Natrix platform. És az aranyáról már beszéltünk, mint a plusz egyedik faktor. Tehát én minden 4 területen én komoly növekedési várakozásokkal vagyok. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Fogunk még találkozni. Bizony. És röviden itt akkor még összefoglalnám, hogy ez az első műsorunk itt a Blockben Minutesben. A célunk az amúgy, hogy a cég vezetőivel, szakértőkkel leüljünk, beszélgessünk, főleg a céggel kapcsolatban, hogy mik történnek. Adott esetben aktuális hírekkel is rendszeresen fogunk jelentkezni, és abba bízunk, hogy azáltal, hogy megnyitunk egy teljesen újfajta kommunikációt felétek, ezáltal ti is kicsit jobban képbe lesztek. Elérhető lesz a podcastunk nagyobb felületeken, a YouTube-on, az Apple Podcast-on és a Spotify-on, és meg fogjuk nyitni azt a csatornát, hogy ti is tudjatok kérdéseket feltenni. Jelen esetben is ezek a kérdések alapvetően tőletek jöttetek, de nyitunk majd arra egy csatornát, ahol ti is feltettetek a kérdéseiteket, és ezekre tematikusan fogunk folyamatosan válaszolni. Köszönjük szépen a hallgatóságnak, és köszönöm neked, Zoli, ezt az első adást. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok, és akkor folytatjuk. Sziasztok! Sziasztok!